Nem. Na, sziasztok, srácok, lányok, én Alma vagyok. Itt lesz velem Juli, sziasztok, hello! Itt lesz velem Juli. És most Breaking 2 sztorit fogunk játszani. Ezt a sztorit is próbálhatjátok majd. Én szerintem jó. Keresgettem arról. Megláttam ezt, hogy hát ez mi? Hogy ilyen képernyőben aztán tudjátok, mindent ki kell próbálni a Robloxon, mert és akkor elvileg ez egy ilyen játék. Wow. Easy-t vagy hardot nyomni? Vagy adózat? Akkor kettőször kijátszunk. Két vagy az? Két. Mindig két. De kizé? Előttnek kellett volna látni. Ne, izé. Én gyerek lettem. De sok ember van. Itt várlak ennél a névlistánál. Itt a friendem, hello, szia friends. Kijelezted. Kemény. Gyere oda is, gyere ide. Ó, telibe menjünk. A telibe, ide. Ne, gyere a telibe, ebbe. Nem tudom! Akkor én kiugrottam. Gyere abba a másikba. Ne, nekem elindult. Akkor lép ki. Jó, próbálok. Osztom ilyen. Reseted magad. Jó, én mindjárt nem tudom resetelni magam. Azért van érgesztés, reset. Én már meghaltam. Uff. Ahol meghal egy Roblox játékos. Nem kell meghalnod. Meg hol vagyok? Ez nem miért vagy felnőtt? Miért vagy felnőtt? Nem, már gyerek vagyok. Gyere, abba. Gyere abba. Beütél? Ja, beütem. Jéééé! Megyünk osztályt! Egy oldalon ültek a kisek, és egy oldalon a felnőttek. Új. Nyelukám. Valaki ott kiszállt. Azt, amilyen betöltő töltőképe van. Jól néz ki a töltőkép. Ez elvileg ilyen horror játék, de kicsit se úgy néz ki, mintha ilyen horror. Ez mi? Júli! Nekem vizem van. Ilyen boldog vagyok, hogy Nekem vizem van. nekem nyomuk. Ja persze, a fiúknak vízben. Valakinek baseball ütőjére. Ja, a felnőtteknek van baseball ütőjére. Nem tudom. Mi? Én a vizes flakonnal mit fogok csinálni? Nem tudom, én mit fogok csinálni, ez a nyomukával. Én iszok. A nyomókat begyorsítva megeszem. Az a baj, nem tudok gyorsan menni. A nyomókat begyorsítva. A felnőttek Nem, a sem. nyomók az életet, nem pedig gyorsít. Van itt energy meg boost. Ezek De a nyomókákat gyorsítva. Ilyen nyomókkal. De biztos nekünk ide kell jötteni? sebződtem egyet. Jó, itt vannak ilyen cuccok. Nem tudom, hogy mi van itt.
Nem tudom. Mi a szupererő? Így meg a vizet. Megmondtam. Rengeteg. Az jó. Én megittam. Te is látod? Ott nem vagyunk zárva. Szeretném jutni, nem vagyunk. Nagyon jó zenéje van. Póker megy a póker arcoknak a póker. Ez jó lehet a póker arcoknak pókerezni. Valaki viszont. Akkor nem nézem meg. Most börtönt kell foglalnunk? Vagy De legyünk a jó részem, de olyan jó. ide be vannak zárva emberek? Hagyjál. Szerintem menjünk le. Ja, biztosan lesz. Sokat kell nekem. Valaki a rossz oldalra neked ezt. Jó, de Kaptam izét! valamelyik oldalra fel kell menni, Jani. Én mondjuk erre mentem. Erre a súlyzósra menjek. De jól tudjuk, hogy előbb Én itt... Room get quest. Itt valami questet kell csinálni. A francba. Jó, itt jönnek, a jó oldalon itt jönnek. És le kell őket támadni valahogy. Nekem itt egyik oldalon semmi nem jön. Hát ez sebzenek. Hülye. Wow. Itt a jó oldalon, gyere fel a jó oldalra. Én most éppen felmászok egy ilyen lépten. Itt vagyok. Hú, itt van valaki, szerintem meg fog ölni, pártkiáltójában őket. Jönnek, ki kell szabadítani. Meghaltam majdnem. Jó, charge-olom. Gyere fel a jó oldalra, mutassak valamit. Jó, most gyorsabb vagyok. Gyere a jó oldalra. Itt vagyok ezennél a sportnál. Neked milyen szupererőt van nekem, ami halókát teszem a kutósról. Én szeretnék gyorsabb lenni. Itt a jó oldalra gyere, ott van, hogy nem vagy. De csak hogy melókában rajta. Neked te utolsó mancit. Van mérték, hogy mennyi? De éresítem napot. Nem. De, én nem voltam. Tényleg meghaltam. Mert te nincs több melókát. Ajjaj. Az nem baj, majd én adok. Nem tudsz, légy. Minden esetre, de hát, hogy már nem kell menni. Nem, mert az gyorsítod, most nem gyorsan ez lesz, amikor futni fogunk. És már második üzemet használom el. Használtam el. Egy cím, a 10-nek utána Nem áll. Hát a filmeknek nem kell menni. Meg én nem harcoltam. Ó, futást kell növelnem, én a futást növelem. Hú, már nagyon izzad a Légy szíves, hogy te karakterem. vagy magad. Nem, én ezt... Akkor én kilépek. Jó, level 3 futásra felhiszem, hogy nem bírtam felvinni level 3 futásra. Hogy lehet felvinni? Breaking news. I repeat, breaking news. Scary Larry's body has gone missing after his defeat. Now, a few weeks later, there has been a break-in at our secret evil base by a group Ja, of ez a intruders kimerül. that Ludwig and should be easy to beat. We are preparing 3 waves of backup to defeat them once and for all. 3-an The vannak a first wave házunk of backup is alatt. leaving now. Ó, lehet, hogy az Our erőt leader is is kellett Scary volna Mary. nevelni. She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders. Ez baj lesz. Ez baj lesz. Én nem bírok lenni. Én sem. Én sem tudok sehol menni. Jó, Jó, most én tudok. tudok. Gyorsan, ki kell mennem. Hogy megyek fel? Gyors. Hogy van a kijárat? Én azt mondom. Ide be kell állni, ide be kell állni.
Hova? Én szerintem ide. Én felmegyek edzeni. Kaptuk ezt a legyen. Ja. Hú, ha valakinek kettes erősség, kettes mindene van. Új, most jönnek. Ezek nagyon erősek. Nagyon gyorsan ütnek. Nagyon erősek. Jó, úgy meghalnak. A felnőttek azt hiszem kétszereset se vannak. Én iszok egyet. Nekem nagyon kell. Én itt se vagyok, oké? Itt se vagyok, ok? De nem is láttatok. Valaki felmentett. Én is felmegyek edzeni. Itt lehet venni nyalókát, meg ilyeneket, Jolén. Így. Meg itt van Robuxért dollár, azt tudod ki fog venni. Ott van az edzősterem alul. Még edzek. Melyik az a szekrény, ahol lehet nyalókát? Nem tudom, de ott bármelyiket tudod pénzért. Nekem 50 van, 50-ról jobb. Hol van egy X, de mi lehet nyalókát venni? Nem tudom. Ne, jó! Már nem esik az eső, oké. Nem annyira esik az eső. Oké, az nem baj nekünk. De még esik. Ja, nem tudom. Nem annyira esik, tudom. De hol hívle lettem magam? Nekem nincsen. Ki kéne most menni? De jössz, így nem tudod gyorsítani magam. Hát gyere, nézd, gyere. Mutatom. És szerintem ki kéne most menni? Nem, ott meg. Tényleg? Ja. Én iszok egyet, mert nagyon lement az energiám. De hol lehet nyitni? Ja. Ezért keresett magam, nekem nincsen nyalókát. Itt nem lehet nyalókát. Ó. Bocsi srácok, csak nagyon lakkolnak rám. De édesíteljük magunkat. Én most veszek broxikólát. De te miből kell? Hát a dollárból! Most elmegyek izélni. Edzeni, mert... Most nagyon kéne erősítenem. Nem tudom, hogy mennyi energiát fogok ettől veszteni. Hú, ezek nagyon erősek! Low HP. Egy broxikólát be kell vinnom. Akkor egy watert is beiszok. Ne! Elfogyott egy szem a vizem. Nem edzek. Nagyon nehéz edzeni. Csak meghalok, és azt nem akarom. Itt kiszabadult egy ember. Itt van broxikóla az asztalon. Meg ilyenek. Ezt belopom mindent. Hadd lopjam már be! Jó, én beisszom a broxikólát, mert nagyon kell nekem a zaba. Még akkor zabálok is, kicsit leszek. Nincsen italom. Nem tudok valahogy... Itt... Ja, erő egy kell hozzá.
Ja, erőt kell szerezni. Ó, nem bírom, azt mondom, felnőttek úgy kezdenek, hogy erő nem tudom hánnyal, egyen legalább. Juli, nézd! Juli, gyere ide a... Do you have? Gyere! Gyere, én tudom, itt van kaja meg pia. Ő tud olvasni. Mit csinálsz? Gyere, harcolni kell. Neki már erő 3-ja van. Meg ez mi? Ez csaló ez a gyerek. Hirtelen erő 3-ja lett, meg erő 2-je. Igen, gyere ide be középre. Mi van, hogyha kitjenbe beállok? Ezek is csapódnak be, és mi van, hogy most be akarok sétálni? Nem tudok besétálni sem. Gyere, Leve, jönnek, támadnak, nem megint. Annyira kevesen vagyok hirtelen. Ezek sokkal erősebbek. Nem hozz fel őket. Én meghaltam. Ne, az egerem az meghűlt. Meghűlt az egerem. Hát, srácok, nem lehet ezt végigjátszani, mert nagyon nehéz. De videózok. És hát ezt nagyon nehéz végigjátszani. Konkrétan kipróbálhatjátok. Én nem ajánlom, nagyon nehéz. Jól kell beosztanod az ilyeneket, meg az olyanokat, nagyon jól kell beosztanod. Ennyi volt ez a videó. Én Arnold voltam, itt volt velem Júli, a tesóm. Én még a videónak. Sziasztok!